Tisztelettel köszöntöm a kedves hallgatókat, ez a Frontember mai adása, én Király Tamás vagyok, Ománból pedig Georg Spötle biztonságpolitikai szakértőt kapcsoljuk. Szia Georg, köszönjük, hogy ma is velünk tartasz. Szia Tomi, én köszi a meghívást, és szeretettel köszöntök mindenkit, és nagyon szép vasárnapot kívánok. Mindenkit arra kérünk, hogy ha még nem tették, iratkozzanak fel a csatornánkra, már több mint 150 ezeren vagyunk, sőt közeledünk a 151 ezredik feliratkozónkhoz. Nagyon szépen köszönjük, és köszönettel fogadjuk a támogatásaikat is a képernyőn látható bankszámlaszámon, illetve PayPal-on keresztül. A támogatóinknak elküldjük a közönség találkozóink vágatlan felvételeit, illetve reklámmentesen hallgathatják az Ultrahang podcastjait. Egyébként Georg, kérdezem, hogy te mikor jössz haza? 4-én. Mert hogy arra gondoltam, vissza, hogy ebben az évben összehozhatnánk egy ultrahangos közönség találkozót, hogyha benne vagy. A legnagyobb örömmel, persze, mindenképpen figyelj, egyeztessünk időpontot, és szuper lenne. Mert hogy többen írtak üzenetet, hogy veled miért nincs, de hát ugye nyilván most jelenleg éppen messze vagy, úgyhogy így egy kicsit... Térben is, időben, igen, messze. Nehéz lenne, de szeretettel várok mindenkit Ománban, úgyhogy... Az elmúlt hetekben Andris kollégám beszélgetett veled, ugye te többek között megfordultál Libanonban, Szíriában, úgyhogy egy nulladik kérdést azért engedj meg tőlem is, hogy mit tapasztaltál, és most nyilvánvalóan azt részletesen elmondtad, hogy hol voltál, mit csináltál. Én inkább az érzésre lennék kíváncsi a Közel-Keletnek az érzésével kapcsolatban, hogy nyilván most ráadásul zajlik az izraeli háború is, hogy érzed, van feszültség a Közel-Keleten? Van, persze, az emberek félnek, azt tapasztalom. Tehát, hogy beszéltem például egy szír barátommal is, ő is most kezdte egy kicsit úgy az életét rendezni, van egy szállodája, és egy kis utazási irodája, és kezdett beindulni a turizmus. Elkezdtek jönni vendégek Nyugat-Európából is. És mondta, hogy olyan jól alakult most minden, ugye volt a háború, volt az iszlám állam, 2 év Covid, tehát mondja, hogy anyagilag teljesen tönkrement mindenki. Most úgy képzeljétek el, hogy egy átlag havi fizetés, hogyha mondjuk az államigazgatásban dolgozol Szíriában, az 20 amerikai dollár. Havi fizetés. Az nagyon kevés. Az borzalmas. Vannak olyan nyugdíjak, amik 10 dollár körül vannak, tehát iszonyatosan kevés. Az emberek nagyon megszenvedték ugye a 8 éves polgárháborút, az iszlám állam hatalmát, akkora a Covidot, és most kezd egy kicsit úgy minden helyre állni, és most félnek, hogy elvesztik ezt a kis törékeny békét is, és ezt a kis viszonylagos anyagi biztonságot, ami jön, mert nagyon szép kis éttermek nyíltak, szállodák, tehát úgy elkezdtek arra készülni, hogy volt olyan év, képzeld el, mondták, hogy 8 millió turista jött Szíria. Mondják, most már 80 ezernek örülnének, tehát nagyon nem akarják azt, hogy háború legyen, brutális módon nem, nagyon kedvesek, nagyon jó a vendéglátás, barátságosak az emberek, béke van Szíriában, úgyhogy igazából, meg ahogy azt el szoktam mondani, tehát már senki nincs rászorulva, hogy ilyen migránsként Európába jöjjön, mert hogy félteni kell az életét, mert sőt, munkaerő hiány van, az a vicc, hogy azt tapasztaltam, mondta a helyi barátom, hogy mint a második világháborúban Európában, hogy ugye sok férfi hiányzott, mert meghaltak, itt meg elmentek, és nők dolgoznak rengeteg pozícióban, még taxisofőrként is, mert egyszerűen hiány van férfiból. Mondta a haverom, hogy néz körül, igazából nőket látsz az utcán, és idős embereket, és ez tényleg így van. Úgy föl se tűnt, amíg nem mondta, de tényleg idős bácsik, alig vannak fiatal férfiak, és nők mindenütt, mert ugye azok meg fiatal férfiak elmentek migránsnak, mert kapják az ingyen pénzt Németországba, Franciaországba, itt-ott, és szükség lenne szorgos munkás kezekre, úgyhogy igazából a migráció Szíriából okafogyott. Ezt tapasztaltam Libanonban is, hogy az emberek félnek. Ott is ugye még bennük van a 1975 és 90 között duró polgárháborúnak az emléke, így az idősebb korosztályba. Én még nagyon jól emlékszem rá, hogy itt a 82-83-ban milyen borzalmak voltak, amikor tényleg szinte porig rombolták Beirutot. És nagyon érdekes, hogyha elmegy valaki a Place del Martyr, a mártírok terére, akkor ott van egy szoborcsoport, amit meghagytak olyan állapotban, hogy a golyó szaggatt, a nyomok még ott vannak rajta, tehát így mementóként a háborúra a pusztítása, és nagyon nem akarják a libanoniak, mert ők is mondják, hogy Isten őrész, hát most nyugalom van Libanonban tényleg 90 óta.
újra felfejlődött a turizmus, gyönyörű szállodák vannak a tengerparton. Tényleg egy normális életet folytatnak az emberek, leszámítva azt, hogy 2 éve mondjuk nincs kormányuk, mert nem képesek a pártok megegyezni. Úgyhogy megbízott elnök van, megbízott miniszterek vannak, és hát ez azért a gazdaságra is rátette a hatását elég jól, tehát ott is iszonyatos, hogy milyen infláció van. Úgyhogy szívesebben veszik mindenütt, hogyha amerikai dollárra vagy euróval fizetsz, mert annak sokkal biztosabb az értéke, mint a libanoni fontnak. De azt mondják, hogy oké, jó, most recesszió van meg minden, de akkor is, hogy nem akarnak háborút, tehát hogy őket ebből hagyják ki, és a probléma az, hogy ott van ugye az Irán által támogatott Hezbollah, és nekik állítólag ilyen óriási, több mint 100 000-es rakétakészletük van, irányi gyártmányúak, közép- és nagy hatótávolságúak, tehát igazából Dél-Libanonból Izrael egész területét el tudod érni rakétákkal. Na és attól félnek, hogy esetleg ugye iráni parancsra a Hezbollah, az magyarul Isten pártját jelenti, egy síta milíciáról van szó, már több is, mint milícia, igazából egy nagyon jól kiképzett, nagyon jól felszerelt hadsereg, ugye iráni kiképzők és modern technika, amit ők megkapnak, hogy megnyitnak egy új frontot majd, esetleg még ma, amikor elindul mondjuk egy szárazföldi offenzíva a gázai övezet ellen izraeli oldalról, és akkor az egész megint pokollá változik. Tapasztaltam már oklétemkor is, hogy elkezdték lőni, a Hezbollah elkezdte lőni az izraeli állásokat, izraeli oldalon, tehát a határtól oldalán. Rögtön berepültek Apache helikopterek, elkezdték lőni a Hezbollahnak az állásait, utána szétlőttek radarállomásokat, mobiltelefonos adótornyokat, ugye rögtön akkor, ja, nincs mobilnet, bocs, nem tudsz telefonálni, nem tudsz internetezni, tehát rögtön akkor támadják az infrastruktúrát, tehát akcióra reakció, érthető mód. És ugye az emberek nagyon paráznak, hogy ne borítsák lángba megint ott a cédrusok földjét, mert nekik aztán semmi közük ez a helyzet, ez, ami kialakult ugye a Hamász és Palesztina között. Tehát félnek, ott van Irán, aki iszonyatosan szítja a feszültséget, tehát nézem folyamatosan az iráni tévét, és más sem mutatnak, mint halott összeégett gyermekeket, halott csecsemőket, ugye azt sugalják, hogy a kórház elleni támadást az Izrael hajtotta végre, tehát nem hiszik el sem a németeknek, sem az amerikaiaknak, sem a franciáknak, sem az izraelieknek, ugye minden hadseregnek azért a titkos szolgálata kivizsgálta, hogy mi is történt valóban, hogy ez az iszlám dzsihád nevű terrorszervezet egy rakéta volt. Hogy ezt a palesztinok követték el a gázai kórház robbantást? Abban az irányban mutat, hogy egy rakéta elindult Gázából. Lehet látni egy kis villanást a rakétánál. Lehet, hogy ez egy interceptor volt, tehát az Iron Dome-nak vagy a Patriot-nak egy elfogó rakétája, amelyik eltalálta ezt az eszközt a kórház fölött. Tehát ilyet már tapasztaltam a Donbassban is, ugye, hogy kilövik az oroszok a rakétákat, elindítják a Patriotot az ukránok, és nagyon sokszor van, hogy az mondjuk egy lakóház, vagy egy lakótelep fölött fogja be a rakétát, ott semmisíti meg, és hát gondolj bele, amikor egy ilyen 2 tonnás eszköz, mondjuk egy 500 kilós robbanó fejjel lezuhan, tehát az brutális pusztítást okoz. És nagy valószínűséggel itt is az van, mert nincs becsapódási kráter, hanem lehet látni robbanást, és tűznek a nyomait, tehát én is megnéztem minden felelhető felvételt, és én afele hajlok, jó, nem voltam ott. De azért értelemszerűen, hogyha már a brit, a francia, a német katonai elhárítás is ezt megerősítette, akkor én azt mondom, hogy ebben van igazság, meg mondom a felvételeken, tehát lehet látni, hogy repül a rakéta, egy kis villanás, utána egy nagyobb robbanás, és az egész eszköz lezuhan, és lángba borítja a kórházat. Tehát én is afele hajlok, hogy ez egy elfogott rakéta. Azt is mondják, lehet, hogy hajtóműhiba keletkezett benne, a hajtóműbe tűzütött ki, leállt, lelassult, ugye elvesztett ezt a balisztikus röppáját. Nem tudni, de mondom, minden jel nem arra mutat, hogy ezt az izraeliek követték el, tehát ugye rengeteg kémműhold van a térségben, minden kilőtt fegyvernek van egy radar szignatúrája. Tehát most ezeket jó meghamisítani, de azért ezt most minden országra már hadd ne fogjuk rá, hogy hazudnak és tévinformációkat akarnak kiadni. Yoav Gallant, az izraeli védelmi miniszter csütörtökön mondott egy beszédet, és itt azt mondta, hogy látni fogják Gázát közelről. Gyakorlatilag ez volt az első olyan politikai nyilatkozat, amelyből akár arra is következtethetünk, hogy biztos, hogy az izraeli haderő szárazföldi offenzívát fog indítani a gázai övezet ellen. A legtöbben azt mondják, hogy nem az a kérdés, hogy fog-e, hanem az, hogy mikor fog. Te hogy látod?
Igen, én is láttam pont, ugye nézem az izraeli tévét is közben folyamatosan, mert ők is azért elég pörgősen közvetítik a híreket, és valóban ott megveregette a srácoknak a vállát, és mondta, hogy most még csak messziről látjátok Gázát, de látni fogjátok nem sokáról belülről is, ehhez nem férhet kétség. Fősorakoztattak most már tényleg nagyon sok száz páncélost, buldózerek vannak ott, amikkel el tudnak különböző akadályokat tolni, ugye azt azért tudjuk, hogy rengeteg tankcsapdát, akadály betonelemeket, meg mindent felhalmozott ott a Hamas, hogy meggátol, vagy hát meggátolni nem fogják tudni, hanem hogy lelassítsák ugye az izraeli belnyomulást, ugyanis hogyha egy páncélos lelassul, egy konvoj lelassul, sokkal könnyebben támadható. És közzétette a Hamas felvételeket, ugye nézem közben a social médiákat is, mert a Hamasnak rengeteg ilyen kisebb release videója van, amiket állandóan föltöltenek, ezeket törlik is a szolgáltatók, de azért el lehet kapni őket, és tegnap például pont sikerült egyet elkapnom, és azt töltötték fel különböző csatornákra, ahogy saját fejlesztésű páncélöklöket gyártanak, tehát hasonlít egy kicsit, mint az RPG-hez, de sokkal nagyobb az átütő képesség, és ezt lehetett tapasztalni a harcok kezdetekor, hogy több Merkava típusú páncélos kilőttek, pedig azért ezek a nehéz támadó páncélosok a világ élvonalában vannak, de lehet látni, hogy a Hamasnak a fegyvergyára azért elég effektív volt, ugyanúgy, hogy le tudtak ugye titokban ennyi rakétát gyártani, ami mindenkit meglepett. Úgyhogy mondom, nagyon nagy a készültség, tehát tényleg ott vannak újságírók a helyi televízióktól kezdve a CNN-től, a Tele France-tól, mindenkitől várja mindenki, hogy mi legyen a történés. Ugye a Hamas meg az iszlám dzsihad részéről pedig folyamatosan jönnek a fenyegetések, ma is kiadták, hogy Izrael nagyon meg fogja keserülni azt, hogyha a katonák, hogy szabadfordításban a katonák csizmái ugye gázai területre érnek, de nyilvánvalóan az offenzíva elkerülhetetlen, hogy ez eddig miért nem történt meg. Lehet, hogy folytak valahol tárgyalások a háttérben. Ugye tudjuk, hogy tegnap elengedtek egy nőt és a 17 éves tini lányát. Amerikai ők már túszokat. Úton vannak az Egyesült Államokban. Igen, amerikai túszok, amerikai-izraeli kettős állampolgárok, és már úton vannak Illinois felé. És Katár valamit kavar a háttérben. Katár azért nagy játékos. Tudjuk, hogy amikor volt az amerikaiaknak a nem túl dicső kivonulása Afganisztánból, ott is Katár közvetített a két ország között, ugye, hogy ne támadják az amerikaiakat, hanem akkor már inkább a közös ellenséget, közösen ugye, amikor az iszlám állam Khorasán ott bekavart és öngyilkos merénylők robbantottak. Most is valamit háttéralkuk mennek. Én abban biztos vagyok. Megpróbálnak nyilvánvalóan túszokat kihozni. Elgondolkoztam azon is, hogy mennyire egységes még a Hamasznak a vezetése. Azért el tudom képzelni, hogy mondhatják ott a vezetők közül többen, hogy meg egyszerűbb hamasztagok közül, hogy miért kellett ezt, hogy igazából ezzel a saját húsunkba vágtunk nagyon mélyen. Most nézem, durván 4200 a halálos áldozatoknak a száma, 1700 fölött van a gyermekeknek a száma, tehát a veszteségben. Iszonyatos, hogy milyen civil veszteségek vannak. Kicsit abban is belegondoltam. Tehát, hogy így az emberi élet valószínűleg igen. Azért a Hamas, több Hamas tag is elvesztette például a családját, elvesztették gyerekeiket. Úgyhogy ez fáj, meg hát azért fáj, mert csak a te véred, úgymond. Tehát ez olyan, mintha mondjuk nehogy Isten kitörne valahol egy háború, vagy mint ahogy ki is tört ugye Oroszország és Ukrajna között, és nekünk is vérzik a szívünk, amikor látjuk, hogy magyar-ukrán katonák halnak meg, ugye, egy olyan ügyér, ami az igazából semmi közük. És azért itt is lehet látni, lehet tapasztalni, hogy ugye Hamas tagok is vesztik el családtagjaikat, és én nem tudom, hogy mennyire lett egységes belülről már a Hamasnak a vezetése, hogy ez egy jó döntése volt. Nem lehet tudni. És próbálnak esetleg még valamit kialkudni, esetleg egy tűzszünetet, de szerintem Izrael abban már nem fog belemenni. Tehát ez olyan mély sebeket hagyott Izraelen, ez valóban a 9-11-et, tehát a szeptember 11-é ez a terrortámadás Izraelnek, és én azt látom, hogy tényleg a kormány és a katonai vezetés nagyon eltökélt abban, hogy az utolsó emberig felszámolják ezeket a terrorszervezeteket. Ahogy mondta is ugye Gallant, a honvédelmi miniszter, hogy három lépcsőben haladnak. Az első lépcső az ugye most folyik, hogy légitámadásokkal, tüzérséggel, bombázással ugye a terepet előkészítik a szárazföldi offenzívának, utána a szárazföldi offenzíva, utána még egy úgymond ilyen kisebb intenzitású végső tisztogatás, és egy
teljesen új biztonsági dimenziót akarnak létrehozni Izraelbe, de ez jelentheti esetleg a gázai övezetnek a teljes elfoglalását és annektálását is. Tehát ebbe igazából minden benne van, a miniszter úr ugye nem részletezte, különösen, hogy ezen az új biztonsági dimenzión ő mit ért, de mondom, itt ebben nagyon sok minden benne van. Jelen pillanatban ugye látjuk azt is, hogy iszonyatos, hogy milyen pusztítás van Gázában. Tehát brutális. Tehát ott kőkövön nem marad, azt lehet tapasztalni. Néztem még tegnap, elég későn feküdtem le, éjszaka is folyamatosan ugye tüzek gyúlanak a bombázások után, és már nincs oltóvíz sem. Tehát a kórházakban például minimalizálták a betegeknek az ivóvíz rációját 3 deciliterre. Tehát az egy bögre víz, amit a betegek kapnak. Most ugye átengedtek 20 kamionnyi segélyszállítmányt a Rafahi határátkelőn Egyiptom felől, de hát ez édeskevés, ugye nincs áram, mert a dízelgenerátorokból elfogyott az üzemanyag. A kórházakban most már csak az intenzív osztályon és a dialízis központokban, meg a műtőkben van áram, tehát igyekeznek spórolni így a dízellel, meg az energiával. És tényleg néztem a felvételeket, hogy behoznak nagyon súlyosan sérült gyerekeket, ráírják filctollal a szegényeknek a lábára a nevüket, meg a születési dátumokat, hogyha meghalnak, akkor ugye a szülők tudják őket azonosítani, és úgy kategorizálják, hogy kit érdemes még ellátni, kit nem, tehát kit toljunk be a műtőbe, vagy kinél már teljesen felesleges. Tehát mondom, iszonyatos tragédia, és minden szimpátia Izrael mellett, de azért kollektívan büntetni az egész palesztin népet, és tényleg azt látni, hogy gyerekeknek szakad le a karja, égnek meg nagyon súlyosan, tehát ez borzalmas látni így emberként, hogy mi játszódik ott le. És mondom, a Hamas ezzel önmaga generálta ezt a borzalmat, és mondom, itt a lelkiismeretükkel el kell számolni, és föl kell tegyék magunknak a kérdést, hogy érdemes volt? Mert eddig azért egy viszonylagos békés koexisztenciában éltek Izraellel, de ennek most vége. Hát meg, hogy innen nincs visszaút. Tehát ugye az oké, hogy elindult a terrortámadás az ő részükről, de hogy mi van másnap? És most tartunk a másnapnál, és egyébként nekem ez a nagy kérdés, hogy mi lesz innentől, és mi történik akkor, ha esetleg Izrael elfoglalja a gázai övezetet, azzal például megoldódik egyáltalán bármi ebben a térségben. Nem fog, és nézd meg, ott van Cisziordánia, tehát Cisziordániában is Mahmoud Abbas nagyon jól tudta kezelni a helyzetet. Az emberek kivonultak az utcákra, békésen demonstráltak. Na ennek vége, most már erőszakos demonstrációk vannak. Itt az elmúlt 3 napban 10 palesztint lőttek agyon a hatóságok, volt egy dróntámadás is, mert felrobbantottak egy izraeli járőrt, egy katona súlyosan megsérült, egy életét vesztette. Kiderítették, hogy melyik csoport volt felelős ezért a ilyen roadside bomb, tehát az út mellé elhelyezett pokolgépnél, és egy dróntámadással kiiktattak 6 terroristát. Tehát ott is folyamatosan nő az áldozatoknak a száma, mind a két oldalon nő a gyűlölet. Elnézem, hogy milyen tüntetések voltak például Beirutban. Tehát ott, ha bejutottak volna az amerikai nagykövetségre a tüntetők, meglincseltek volna mindenkit. A rohamrendőrök alig bírták őket visszaverni. Az éjszaka folyamán, ez egy 3 nappal ezelőtt volt, vízágyukat vittek, és a vízbe könnygázt kevertek, azzal fújták le a tüntetőket, mert azok már felgyújtották a követség egyik épületét, barikádokat emeltek, autókat gyűjtöttek fel, tehát a szokásos igazából, és közben skandálták, hogy halál Amerikára, halál Izraelre, zászlókat égettek, tehát amiket ismerünk a 70-es, 80-as évekből, ugyanaz azt láttuk. Kairóban olyan tüntetések vannak, hogy el nem tudom mondani, ha ott is benyomulnának mondjuk az izrael és az amerikai nagykövetségre, abból is katasztrófa lenne. Alig bírják a rohamrendőrök visszatartani kordonokkal, könyvgázzal az embereket, ugyanez van Ammanban is. Tehát lehet látni, hogy folyamatosan ez a futótűz terjeszt, Tuniszba őrült nagy tüntetések vannak, Szanában, Jemenben több százezer ember ment ki az utcákra, tehát vége láthatatlan tömeg volt. Mi a cél? Izrael ellen tüntetnek, ugye nem hiszik el azt a narratívát, hogy nem Izrael bombázta le a kórházat, tehát ez volt egy ilyen trigger moment, tehát ez nagyon kiverte mindenkinél a biztosítékot, és bármit mondanak most már a kormányok, a diplomaták, hiába próbálják az arab kormányfők is, akik nagyon jól, nagyon megfontoltan kezelik a helyzetet, ugye most volt ez a béke summit, ez a peace summit tegnap Kairóban.
mindent megtesznek annak érdekében, hogy ne legyen ebből egy futótűzszerű háború a Közel-Keleten, hiszen saját tapasztalatból tudják, hogy az milyen. Tehát el akarják kerülni, próbálnak ráhatni úgy a tömegekre, hogy higgadtabban kezeljék a helyzetet, de félő, hogy esetleg itt is terrortámadások lennek. Tehát lesznek, én már nem tudom senkinek például jó szívvel ajánlani azt, hogy menjen el mondjuk Egyiptomba nyaralni, mert nem lehet ott is tudni, hogy nem-e valami fanatikus dzsihadista, egyszerű turistákra fog támadni, akiknek semmi közük a politikához. Akkor még Hurgadára se javaslod meg a klasszikus Én most nem javasolnám, mert ugye nem lehet tudni, voltak már több alkalommal támadások, és azért vannak ott ugye még az Al-Qaeda-nak, az iszlám államnak kisebb zárványai, főleg a Színai félszigeten. Vannak olyan dzsihadista csoportok, de vannak olyan fanatikus, elvetemült hogyan mentek, akik önmagukban, ugye volt pár évvel ezelőtt is, hogy egy hurgadai étterembe bement valaki késsel, és elkezdte szurkálni a német turistákat, akik éppen vacsoráztak. És idős nyugdíjas emberek erre nincsenek felkészülve, tehát védekezni se tudtak. Tehát ennek fennáll az esélye, megláttuk, hogy hány terrortámadás történt most Európában. Tehát igazából azzal, hogy Európa beengedett több millió migránst a Közel-Keletről, teljesen lebontotta a saját biztonsági rendszerét. Teljesen, komplett. Nem tudjuk, hogy hány terrorista van bent, hány olyan fanatikus van, aki most úgy érzi, hogy neki bombát kell gyártani, és esetleg otthon a fürdőkádban már keveri valami nitrát származékból, meg alumínium porból, meg minden, ami kell vele. Úgyhogy mondom, iszonyatos veszélyes hely lett ezzel nem csak a Közel-Kelet, hanem az egész világ, és az a nagy baj még, hogy most például itt mögöttem nem látják a nézők, de például pont az egyiptomi tévét nézem, mert az El Cairo News, tehát a Cairo News az 7-24-ben közvetít híreket, és már sosem foglalkozik, mint a gázai övezettel. És ők is szítják a tüzet, tehát folyamatosan mutatják a rombolást, mutatják a sérülteket, mutatják a halottakat, és értelemszerűen az emberek, hogyha csak ezt konzumálják, van bennük egy harag. És ez veszélyes, tehát a média, tudjuk, azért ez egy nagyon nagy úr, nagyon befolyásolja az embereket, és itt azt lehet látni, hogy egy iszonyatos ilyen nyugatellenes propaganda folyik, és ez nem túl jó, mert azért most valljuk be, a nyugat-európaiak, legyenek azok svédek, németek, osztrákok, svájciak, nem tehetünk róla, nem mi generáltuk ezt a háborút, nem mi vagyunk a Hamász, tehát de valahogy mégis ellenünk fog irányolni, és nálunk csapódik le, mint ugye az a terrorista, aki lelőtt két svéd foci szurkolót, csak azért, mert utálta a svédeket, mert ott korán tégettek. Tehát ahogy műsorban neked mondtam, hogy ennek lesz folyamodványa, mert ok és okozat mindig, és az, hogy egy elmebeteg koránokat éget, az valakit arra fog sarkalni, hogy ártalmatlan embereket meggyilkoljon, és ez meg is történt. Lemondott ugye a belga igazságügyminiszter, mert hogy azt az embert nem toloncolták ki, de ez pedig is Tunézia évek kérte a kiadatását, kérte, csak nem dolgozták igen, mert fel. Terrorista összeesküvés miatt körözték a fickó, tehát nem volt egy olyan iratlan valaki, meg eleve élt Norvégiában, élt Olaszországban, élt Franciaországban, mindenütt bűnözésből tartotta el magát, tehát egy köztörvényes született bűnöző, aki ráadásul még terrorista is, és ezt nem toloncoljuk ki, és hány van belőle, és nézzük meg, hogy mi folyik a déli határon, ahol AK-47-essel felszerelt embercsempészek próbálják ugye behozni az emberi árut Magyarországra. Tehát iszonyat, hogy mi folyik, hogy mennyire lebontják Európát, mennyire tönkreteszik a jövőnknek a biztonságát. Szerencsére Magyarországon nem. Ugye most próbálja mondani Gyurcsány meg emberé, hogy ez egy ár probléma, meg hogy ez nincs is, meg hogy a szegény migránsok hadd jöjjenek. Hát köszönjük szépen, ne jöjjenek. És mondom, ez ennek még nagyon-nagyon csúnya következményei lesznek, tehát nyilvánvalóan lesznek még terrortámadások itt a Közel-Keleten, lesznek robbantások. Az sem kétséges, hogy Európába is készülnek valami nagyobbra azért, hogy bosszút álljanak, ha csak megnézzük, hogy Berlinbe is ugye felgyújtották a zsidó kulturális központot, szerencsére csak anyagi kár keletkezett, de meddig, hol jön az a határ, amikor valaki úgy dönt, hogy na akkor a Darkneten szerzek egy fegyvert, és akkor elmegyek, most lelövök mindenkit egy plázába, mert bosszút kell állnom.
Hallgatói kérdésekkel mennénk tovább, így szól az első kérdés. Kedves Georg, felmerült egy olyan meglehetősen vad elképzelés, miszerint a Mossad több magasrangú tagja, akik Netanyahu bukását szeretnék, direkt nem figyelmeztették az izraeli kormányt a jelenlegi Hamas támadásról, hogy így buktassák meg a kormányt. Ha valóban bizonyítást nyerne ez, és a felelősök elnyerik méltó büntetésüket, az megerősítené Izraelben a belpolitikai viszonyokat, vagy még jelentősebbé válna a széthúzás? Ugye ez árulás lenne, treason, tehát ezért ugye a halálbüntetés jár, hogyha valaki igazából terroristákat hozzásegít ahhoz, hogy egy ilyen államellenes cselekményt végrehajtsanak, én nem hiszek ebben. Tehát persze, hogy vannak politikai ellentétek, melyik országban nincsenek. Tudjuk ugye, hogy a igazságügyi reformjáért mennyien támadták Netanyahut, milyen tüntetések voltak ott liberális oldalról, ezzel mindent el is mondtam, de nem, tehát azért én, ahogy ismerem Izraelt, ott van egy olyan hazaszeretet, egy olyan összetartás az emberekbe, hogy ezt nem követné el senki, tehát főleg a hadseregtől nem. Az, hogy utána lássa, hogy tényleg ártatlan embereket meggyilkolnak, lefejeznek, tehát tényleg iszlám állam módszerekkel gyilkolnak, tehát ezt én kétlem, tehát én azt mondom, hogy ezt teljesen kizártnak tartom. Jöjjön egy újabb kérdés. Tiszteletem, említette az egyik beszélgetésben, hogy Egyiptomnak nem lenne meg az anyagi háttere a gázai övezetből érkező civilek ellátására. Esetleg ide már nem terjed ki az USA nagy lelkűsége és emberisége? Válaszát előre is köszönöm. Tisztelettel, Orosz Gergő. Hát, szia Gergő, persze, hogy nem. Tehát idáig nem terjed. Tehát az, hogy humanitárius segítséget nyújtsunk, érdekes módon nem. Tehát fegyvereket küldeni az egy nagyon klassz dolog, az pörgeti a gazdaságot, de az, hogy én ellássak mondjuk 1 millió embert, sátrakat, konténereket vigyek, orvosi segítséget, tehát mondjuk egy kórházat hirtelen ott felhúzni, vannak ilyen gyorsépítésű katonai kórházak, amiket ilyen kb. 48 órán belül telepíteni lehet. Na nem, hát az ugye az már pénzbe kerül, az nem hoz hasznot. Ott már igazából a nyugatnak a segítőkészsége az úgy hirtelen, ja, hát oldjátok meg ott az Arab Liga, meg egyebek, tehát az már nem menne, és itt valljuk be, ha még anyagilag Egyiptom nyilvánvalóan meg tudná oldani, bár ott is most ugye a gazdaság nem áll éppen túl rózsásan, tehát egész világon mindenütt ugye infláció van. Ez érinti a Közel-Keletet, ugye még jobban, mint minket európaiakat. De ha hirtelen megjelenne ott egy másfél milliós tömeg, és aki már járt a Szinai félszigeten, tudja, hogy milyen sivatag. Egy-két falucska ott Rafah közelében, tehát nem tudnád megoldani, tehát most gondoljatok bele, hogy ott egy budapestnyi embertömegnek hirtelen lakhatást biztosítani, ha csak sátrakat is. Másfél millió embert lássa sátrakkal. Tehát az alaphangon is mennyi lenne, amíg több embert is beleteszel, szükség lenne legalább egy nem tudom, 3-400 ezer sátorra. Ivóvízre szüksége lenne. Gondold el, milyen ivóvíz szükséglete van egy 1 milliós tömegnek. Ők ugye vécéznek is, tehát azért ne felejtsük el, most hirtelen ennyi toj-toj vécét, vagy vízvezetékrendszert, vagy valamit te nem tudsz oda varázsolni, ez teljesége lehetetlen. Ugye kórház kell, mert nagyon sokan sérültek, vannak, akik dialízisre szorultak, vannak, akiket kiszáradás fenyeget, lőtsérüléseik vannak, tehát műtőre van szükség, vérplazmára van szükség, infúzióra van szükség. Lehetetlen feladat, tehát ilyen óriási embertömeget ilyen hirtelen ellátni, nem, mert azt mondom, hogy jön 50-100 ezer ember, meg lehet oldani szinte órák alatt, de egy ilyen tömeget ellátni, ahol tényleg gyerekek vannak, idős emberek vannak, jó, most már mérséklődik a hőség itt a térségben, szerencsére most már ilyen csak 36 fokok vannak naponta, bár a sivatagban még mindig melegebb, tehát ez most én árnyékban mondom, de az, mikor ott ülne mondjuk 1 millió ember az 50 fokos hőségben, hát az mondom, ez kezelhetetlen, tehát az ENSZ is azt mondta, ugye nyilatkozott a UNHCR-nak, a ENSZ menekültügyi főbiztonságnak is a vezetője is mondta, hogy ez megoldhatatlan feladat, tehát hiába van ott a Vörös Félhold, a Vörös Kereszt, az ENSZ, ilyen tömeget nem tudnak ellátni, hát itt a gond.
Akkor folytassuk egy újabb kérdéssel. Kedves Georg, a kérdésem a következő lenne. Amikor Berlinben azt kiabálják a terroristák melletti tüntetők, hogy halál a zsidókra, akkor az antifások hol vannak? Ilyenkor nem olyan bátrak, ha migránsokkal kell balhézni, akkor tele a gatyájuk? Csak ha rendőrökkel kell balhézni, vagy ártatlan járókelőket félholtra verni, csak akkor bátrak? Vigyázz magadra, a válaszod előre is. Köszönöm, üdvözlettel Borsos Endre Hajdúvidről. Szia, Endre, vigyázok magamra, meg van ígérve. Ez így van. Tehát nyilvánvalóan nem mennének neki a migránsoknak, mert azok aztán megkéselnék őket hip-hop, tehát úgy megszúrnák őket, hogy nem kifolyna, hanem kiesne a vérük kb. Tehát nyilvánvalóan azokkal nem kezdenek, hát kiket vernek össze? AfD-s politikusokat, amikor este mennek egyedül a parkolóba, vagy a 11. kerületi dohányboltnak az alkalmazottját, csak azért, mert egy terepszínű gatya volt a szerencsétlenen. Ugye rátámadnak emberekre, akik egyedül vannak, és könnyű őket összeverni. Persze, úgy nincs nagy pofájuk, vagy amikor sokan vannak ugye egy tüntetésen, akkor kővel megdobálják a rendőröket, vagy csúzlival, pirotechnikai eszközökkel támadják őket, de nyilván amikor kint van, nem tudom, 30-40 ezer feldühödött migráns Berlin utcáin, vagy Frankfurt utcáin, hát akkor már nem avatkoznak be, mert akkor tudnák, hogy nagyon hamar a rövidebbet húznák, mert azért ott komoly harcedzett férfiak is vannak köztük, akik pillanatok alatt a hülye gyerekeket összecsomagolnák. Ahogy mondani szok, kitépnék a karjukat, és azzal vernék agyon őket. Így szól a következő kérdés. Kedves Georg, mennyire tartod jelzésértékűnek Joe Biden eheti látogatását a Közel-Keleten, ahol Jordánia, Egyiptom és a palesztin hatóság vezetője sem volt hajlandó szóba állni vele? Mit jelez ez, mennyire ura Amerika a közel-keleti helyzetnek? Köszönettel, József. Hát szia József, Amerika már egyáltalán nem ura a közel-keleti helyzetnek. A közel-keletnek most az ura, azt mondom, igazából két nagy faktor van a közel-keleten, az egyik a Szaúd-Arábia, a másik az Irán. Tehát ez a kettő. Meg még ugye gazdaságilag a golfállamok. Ők jelenleg ki is egyeztek egymással, igen. De azt mondom, hogyha most meg akarnám mondani, hogy igazából kifújja a passzát szeret, az jelen pillanatban Irán. Tehát ő megtörte igazából a szaudi szunita hegemóniát, nagyon erősen jelen van ugye a síta milíciákkal a térségben. Ha Irakról beszélünk, most nem a Irbili, az északi kurd részekről beszélek, ahol a Barzani klán Amerika segítségével fölépítette ott a saját kis mesevilágát, hanem a déli részekről beszélünk, azt is Irán irányítja. Ugyanúgy Libanont, a Hezbollahot, ugyanúgy ott van a Hezbollah, tapasztaltam nagyon erősen, beszéltem Hezbollah tagokkal Szíriában, rendkívül erős a jelenlétük. Tehát Irán leuralt ezt a térséget, emiatt van félelem is értelemszerűen, de Amerika próbálkozik, mint a kiskutya ugye a mondás szerint, de igazából már nincs szava, tehát most odairányítottak két anyahajót, ugye, de mondták, hogy nem fognak beavatkozni, max a hajó kórházban ellátni súlyosan sérült izraeli katonákat, ez nagyon helyes, tehát ez egy bajtási remek dolog, de Amerika elvesztette azt, hogy reuralja a közel-keletet, tehát ez már nem működik. Amerikára már a közel-kelet sem úgy tekint. Régen valahogy féltek Amerikától, hogy a világ csendőrének tartottak, meg valahol csodálták is Amerikát. Tehát amikor én azért ugye a 80-as, 90-es években beszélgettem például arab fiatalokkal, legyenek azok palesztinok, szírek, irakiak, bárkik, azért úgy, hogy ó, Amerika az egy klassz hely, azért hú, elmennék, nem szeretem őket, de azért egy biztos marha jó hely, meg egyszer látni New Yorkot vagy valami. Most már úgy kirőgik, hogy ja, Amerika, oké, ott van az öreg ember, de úgy nem érdekli őket. Pedig Biden most megpróbált azért jó munkát végezni, azért, ahogy Izraelt is figyelmeztette, tegnap újra beszélt különben Netanyahuval, és mondta, hogy kiméljék a civil lakosságot, mert azért aggassza ugye az Egyesült Államokat is, hogy nagyon sok civil, nagyon sok gyermek veszti az életét. Egyre több tüntetés is van ugye emiatt az Egyesült Államokban. Úgyhogy próbálkozott igazából jó irányba terelni a dolgokat. Nem tartottam jó dolognak azt, hogy például Abdallah Jordán király, akit én amúgy nagyon kedvelek, ugyanúgy, mint ahogy az édesapját remek politikusnak tartom, meg Mahmoud Abbas palesztin elnök sem akar találkozni vele. A párbeszéd nagyon fontos, főleg egy ilyen helyzetben. Lehet durcásnak lenni, oké, persze, de azt hagyjuk meg a tárgyalások elejére vagy végére, mert ha most nincs egy nemzetközi párbeszéd, azért is örültem, hogy volt azért ez a kairói konferencia, remélem, hogy lesz is ennek valami eredménye. Nagyon fontos a párbeszéd,
nagyon fontosak igazából ilyenkor a háttéralkuk, tehát nem az, amit mi látunk a kameráknál, hanem ami később egy csésze kávéval valahol egy irodában elhangzik, általában ott születnek igazából a nagy dolgok, amikről aztán mi csak később, amit eredményt látunk. Tehát a párbeszéd jó, és sajnálom, hogy ez nem történt meg. Abdallah most valahogy elzárkózik, tehát igyekszik kimaradni ebből a helyzetből, joggal. Ha megnézzük a Jordán demográfiai képet, Jordániának most megfogtatok, megkérdeznétek, hogy hány milliós a lakossága, nem tudom, de megnézem azt tudom, neked, hogy a lakosság. Nézd meg, köz, drága vagy, de a lakosság egy harmada, így is palesztin menekült. 11 millió. Na, durván azt mondom, akkor egy 3 millió palesztin menekült lakik az országban, és Abdallah mondta, hogy ő nem kíván többet befogadni. Tehát ő nem fog befogadni például Gázából embereket. Tehát ott most egy ilyen elzárkózás van, és igyekeznek fenntartani a nyugalmat, hogy ez a háború ne terjedjen át. Mert azért egy 3 milliós tömeg, hogyha az beindul és mérges lesz, az egy csúnya dolog, azt nehéz kezelni. És azért ugye tudjuk, hogy volt az, hogy a palesztinok megpróbáltak átvenni még Hussein király alatt, ugye Abdallah király édesapja alatt a hatalmat, a Fekete Szeptember nevű terrorszervezet. Nem jött össze. Több tízezeren vesztették az életüket, tehát a Beduin hadsereg ezt meggátolta nagyon durván. Tehát Yasser Arafat is, ugye harci nevén Abu Ammar, ikonikus figurája az El-Fatahnak, vagy PLO-nak, akkor kb. Az életért futott, ugye utolsó pillanatban tudta csak elhagyni Jordániát, mert akkor azt mondta a Beduin hadsereg, hogy most felszámoljuk itt az összes menekültábort, és mindenki, aki fegyvert fogott, halálfia. Így is lett. De akkor ez azt jelenti, hogy a palesztinok nem csak Izraelnek okoztak már fejtörést, hanem adott esetben a Jordán királyi családnak is. Sőt, Libanonnak is, hogyha visszagondolunk, hogy amikor 75-ben borult a Bili, akkor is mi volt, ugye beengedték a palesztinokat, ők létrehoztak Tripoli kikötőjében, Észak-Libanonban, egy egész jó kis bázist. Elkezdtek fegyvereket szerezni, és úgy gondolták, hát esetleg a Libanon is jó lesz majd, mint palesztin állam, ugye, hát ha sikeres lesz a dolog. Hát nem lett sikeres, mert ott is ugye a keresztények, a síták, a drúzok, tehát Libanon ne úgy képzeljük el, eleve ők nem is tartják magukat arabnak, hogy ők a föníciaiaktól származtatják magukat, nagyon büszkék erre, és rengeteg csoport él, ugye felekezetileg, hogyha megnézzük, ugye keresztények, tehát ez is okozta azért a palesztinok viszálykodása mellett is a polgárháborút ott, hogy azért a keresztények a vezető posztokat az államigazgatásban, a kormányban, a hadseregben uralták, ugye. A síták úgy érezték, hogy kiszorítják őket, tehát ott vannak még a drúzok is, Vali Jumblattal, tehát rengeteg felekezet, rengeteg kisebbség él, ott örmények élnek, és mindenki úgy érezte, hogy neki is kell egy darab a sütiből, és amikor egymásnak feszültek, de ott is az egyik kiváltók az volt, ugye, hogy a palesztinok azt gondolták, hogy majd átveszük Libanont, ahogy át akarták venni Jordániát is, akkor még érdekes módon a jordán hadseregből néhány tiszt ezt támogatta is volna, átálltak ugye a palesztin lázadók oldalára, hát őket végezték ki első körben, ugye mondanom sem kell. Úgyhogy nemrég, mikor volt, tavaly is volt egy ilyen komplott, azt felfedezték időbe, hogy az egyik családtagja Abdallahnak ott is hatalomátvételre tört egy-két katonatiszttel. Jó, most már nem végezték ki őket, nem is értem, miért egy király megtehetné, ugye, mint a filmekben, akkor bakó, vegyétek fejét, hanem életfogytiglani börtönre ítélték őket, az egyik családtagnak megkegyelmeztek, miután ő hűségesküdtett Abdallah királynak, tehát egy monarchia, ez még működik, Közel-Keleten egész másképp, mint mondjuk Dániában vagy Norvégiában, tehát egész más szerepe van a királynak, ugye ő a hadsereg főparancsnoka is Jordániában. Úgyhogy, ja, ez jelenleg a helyzet, és ugye azért mindenki fél a Sisi tábornok, illetve hát elnök, ő is ugye azt szeretné, hogy ezek a tüntetések ne fajuljanak el, mert azért Egyiptom is, ugye tudjuk, amikor kimentek százezerek a Tahrir térre, hova vezethet, és most is ugye pont ott a Miden Tahriren gyülekeznek az emberek. Nem jó képek ezek, amikor látod, hogy a rohamrendőrök már alig uralják a feldühödött tömeget, és mondom, az államfők, kormányfők, királyok nagyon-nagyon visszafogottak szerencsére. Itt például Ománban, ugye, ahogy visszaértem Libanonból, mint hogyha a nyugalom földjére érkeztem volna, itt
foglalkozik mindenki a dologgal. Nekem is itt barátaimnak most éppen megnéztem az Instagramját, mindenki ugye tolja fel a palesztin zászlókat, és szimpatizál a palesztin üggyel, de a médiumok teljesen nyugodtan kezelik, egész máson kezelik itt a helyi újságok és a tévé, mint mondjuk az iráni, a jordán, vagy a szír, vagy bármelyik, vagy a tunéziai. Tehát mondom, itt igyekeznek főleg a monarchiákban fenntartani ugye a nyugalmat, és hát itt azért egész másképp működik egy rendőrség és egy titkos szolgálat nyilvánvalóan. Tehát, ha itt most valaki elkezdene nagyon dzsihádkodni, vagy valami, hát azt szerintem nagyon rövid úton begyűjtik, és alávetik mondjuk egy intenzív kihallgatásnak, hogy te, öcsi, mit is szeretnél, milyen lázadásról volt szó. Úgyhogy mondom, itt nyugi van, de viszont ott a Levantén, tehát ott van félelem az emberekbe, mert tényleg főleg Libanonban ott vágni lehet a félelmet, tehát érzed a levegőbe, mert tudják, hogy délen ugye ott van a Hezbollah, mint őrült nagy erő, látják, hogy már vannak összecsapások, és azért úgy frász kapsz, amikor úgy megjelennek izraeli epecsik hirtelen a légtérbe, az nem egy jó dolog, még úgy is, hogy neked semmi közöd a dologhoz, egy Hellfire rakéta nem tud válogatni. Úgyhogy, ja, mondom, mindenkibe itt benne van a félsz, mindenki ugye a híreket nézi 7-24-ben, nem csak én, hanem itt helyi barátaim is. Nagyon sokat beszélünk, amikor ugye este összejövünk egy teára, akkor úgy másról sem beszélünk értelemszerűen most, mint a politikáról. És mondom, mindenkibe az van, csak úristen át ne csapjon ez más országokba, mert mondom, főleg így velem egykorú ismerőseim azért tudják, hogy mi volt a 80-as években. Hát mi is itt figyeljük folyamatosan a híreket. Nyilván más a világ azon részéről, tehát sokkal több a kapcsolódási pont közel van, de azért nagyon érdekes ezt is lehet innen Európából, hogy egy közel-keleti láng az hogy tudja lángba borítani adott esetben egész Európát, vagy egy közel-keleti szikra. Hát bizony. Gondoljunk bele azért ez az őrült migráns tömeg, ami ott van Franciaországban, ott van Svédországban. Tehát ott egy olyan potenciál van, ami most veszélyt jelent. Ugye veszélyt jelent az izraeliekre, veszélyt jelent az amerikaiakra. Tehát igazából, hogyha megnézem a State Department-nek a honlapját, most már ugye a közel-keleti országok mellett, tehát már Európára is, ha nem is adtak ki figyelmeztetést, de mindig ott van, hogy kerüljék a tüntetéseket, meg résen lenni. Tehát az a baj, hogy most egy amerikai, egy izraeli most már Malmöben sincs biztonságban, vagy Párizsban sincs biztonságban, és ugye felhívták például arra a zsidóvallású emberek figyelmét Németországban is, hogy lehetőség szerint ne hordjanak kippát, más nevén jármulkét, jiddisül, ne hordjanak láthatóan Dávid csillagot, mert ez ugye esetleg okot adhat verbális vagy fizikális támadásra, és olyan erőszakos tüntetések voltak, például a német rendőrök is sérültek, hogy Berlin rendőrfőnök asszonya, most hirtelen elfelejtettem a nevét, Barbara, ilyen lengyeles neve van, lényegtelen, mondta, hogy nehezen kezelik a helyzetet a migránsok lakta kerületekben. Tehát olyan agresszív potenciál gyűlik össze esténként az utcákon, hogy nagyon nehéz dolga van a rendőr kollégáknak, és mondom, bármikor fönnáll egy terrortámadásnak a lehetősége. Tehát ez tényleg, ez a szellem a palackból, amit kiengedtél, és most már nem tudsz, mint a mesében, egy olyan trükköt előadni, hogy visszabújjon és újra ledugt, hanem a dzsin az itt él velünk, a terrorizmus dzsine. Úgyhogy meglátjuk, hogy miről kell beszélnünk majd a következő műsorban kedden. Addig nyilvánvaló rengeteg dolog fog történni. Hát igen, reméljük, hogy a békéről, de sajnos ennek van most a legkevesebb realitása. Viszont nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál velünk, most is sok fontos információ hangzott el, és a hallgatókat is arra kérjük, hát, hogy vigyázzanak magukra, és hát imádkozzunk a békéért közösen, megtegyük meg, amit megtehetünk. Például legyünk óvatosak, az nagyon fontos volt, amit a turizmussal kapcsolatban mondtál. Igen, tehát most tényleg nem javaslom senkinek tiszta szívből, hogy mert imádom ezeket az országokat, én is folyton itt lógok, ugye én is olyan vagyok, aki a szabadságát Pakisztánba, Irakba, meg ilyen helyeken, meg Iránban tölti, de most azt mondom, hogy nem, mert most én is óvatos vagyok, tehát én is, ha elmegyek egy plázába, elmegyek valahova, tehát ahol nagy tömeg van, buszpályadvar, bárhol, azért óvatos vagyok, tehát mert nem lehet tudni, hogy
nincs-e valami fanatikus, aki meglát engem, aztán azt mondja, hogy ott egy amerikai, aztán megszúr. Tehát ez sajnos most benne van, mert nagyon elszabadultak az indulatok, de mondom, itt az ománi szultánátus, tehát tényleg ez itt egy békés oázis, de azért mindig résen kell lenni, tehát én is azért inkább autóval közlekedem, és óvatos vagyok, mert hát az ördög nem alszik, mint tudjuk, mert a terroristák még kevésbé. Gáros Pötle, köszönjük szépen, és szép egy élmény hétvégét. Volt, és nagyon szép hétvégét, még szép vasárnapot mindenkinek. Kedves hallgatóink, köszönjük, hogy velünk tartottak, a szép hétvégét így a vasárnap további részére, és jövünk további tartalmakkal, úgyhogy tartsanak velünk, viszontlátásra, viszonthallásra.